Két sérült, egy felnőtt és egy gyerek kivételével mindenkit hazaengedtek a Miskolci kórházból, azok közül, akik a Taktaharkányi buszbalesetben megsérültek. A szlovák gyerekeket szállító busz egy figyelmetlenül előző autóval ütközött össze és borult az árokba. A kórháztól kapott tájékoztatás szerint 6 felnőttet és 7 gyereket vittek be. Úgy tudjuk, hogy a csoport Boszniába tartott egy néptáncfesztiválra. Oldalára borulva állt meg a busz az árokban szerda késő délután egy szemből érkező autóval ütközött. Még vizsgálják, de valószínű, hogy az autós figyelmetlenül előzött, és a busz hiába próbált, nem tudott lehúzódni a szemből érkező autó elől. Az ütközés olyan erős volt, hogy az autó eleje szinte teljesen eltűnt. A busz gyermekeket szállított, szlovák felségjelzésű a busz, gyermekeket szállított túlnyomó részt. Az ütközés következtében a buszon 9 gyermek sérült meg, illetve 2 kísérő is, illetve a személygépjárműben is 3-an sérültek meg, akik közül egyikőjük szintén gyermek. A sérülteket a Miskolci kórházba vitték, ahol a vizsgálatok után kiderült, hogy jó részük csak könnyebben sebesült meg. A felnőtt sérültek közül 5-öt ambuláns ellátást követően azonnal haza tudtunk engedni, és egy beteget kellett fölvennünk a baleseti sebészeti osztályra. Sajnos a balesetnek voltak gyermeksérültjei is, 6 gyermeket kellett ambuláns körülmények között ellátni, és egy gyermek került felvételre. A felvételre került betegeknek az állapota jelenleg stabil. Azokat a szlovák gyerekeket, akik nem sérültek meg, szerencsre vitték, ott várták meg a többieket, akiket kiengedtek a kórházból. Ők Boszniába tartottak egy néptáncfesztiválra, de a baleset után az értük küldött busszal nem folytatták útjukat, hanem hazautaztak.